Művészeti iskolánk szimbólumának eredete egy mézes kalács ábrázolás. Sokrétű jelentését a Pécsi Református Kollégium egysége is gazdagítja. Ennek az egységnek egyik hálás törekvése a befogadott és mindenütt jelenlévő művészetoktatás. A magyar néphagyományban és a kereszténységben a szív, a madár, a páros madár, a király és a királyné különleges jelentést hordoznak, mély szimbolikájuk az emberi élet, a szeretet, a hit és az isteni rend alapjait fejezi ki. A szív, az emberi lélek központja, a szeretet és az érzelmek forrása. A néphagyományban a tiszta szív, a becsület és a szeretet szimbóluma, míg a kereszténységben az isteni szeretet, a szándék, a döntéshozatal és a hit központja. A Biblia több helyen említi a szívet, mint az ember belső világának tükörét. Új szívet adok nektek, és új lelket adok belétek, eltávolítom belőletek a kőszívet, és hússzívet adok nektek. A népi imákban és dalokban gyakran szerepel a tiszta szívűség, ami nem csak erkölcsi tisztaságot jelent, hanem a lelki békét és a hitben való álhatatosságot is. A madár a magyar néphagyományban gyakran kapcsolódik az emberi lélekhez. A hit szerint a halál után a lélek madárként szabadul meg a testtől, és száll tovább egy másik világba. A keresztény kultúrában a madár sok esetben az isteni gondviselés és a Szentlélek jelképe. Láttam a lelket leszállni, mint egy galamb, és megnyugodni rajta. A fehér galamb különösen kiemelkedő szerepet tölt be mind a népi hagyományban, mind a vallásban. A béke, az ártatlanság és a Szentlélek megtestesítője. A népmondákban és legendákban a király és a királyné nem csupán uralkodók, hanem az igazság, a bölcsesség és a vezetői felelősség megtestesítői. A kereszténységben Krisztus az igaz király, aki az emberek üdvösségét hozza el. A királyok királya és az uraknak ura. Ezek a szimbólumok mélyen gyökereznek mind a néphagyományban, mind a keresztény világképben, összekapcsolva az emberi érzéseket az isteni renddel. A szeretet, a hit, az igazság és a vezetés mind olyan értékek, amelyeket ezek a jelképek magukban hordoznak, generációkon átívelő bölcsességgel és erővel. Ha e kulcsmotívumokkal jelzett értékekkel szembeállítjuk az ellentétüket, akkor látjuk meg igazi jelentőségüket, megtartó erejüket, akár a sötétséget eloszlató fény sugarait.